az eredeti célokat követve újabb színfoltokkal gazdagította az eseményt a Keselyák igazgató úr vezényletével ez a fesztivál. Azt gondolom, hogy csak köszönettel tartozunk mindazoknak, akik ennek a fesztiválnak a megszervezésében és a rendezésében részt vesznek, azoknak a művészeknek, akik fellépnek és minden egyes alkalommal, szeretetükkel árasztják el ezt a térséget. Nagyon-nagyon fontos, hogy három cél köré épül az Opera Fesztivál céljai közül, hármat emelnék ki. A Bartók örökség ápolása, a szerepvállalás a kortárs magyar népopera megteremtésében, és a széles tömegek megszólítása. Azt gondolom, hogy ez a fesztivál nem csak azoknak az embereknek szól, akik az operát értik és szeretik, hanem mindannyiunk számára nagyon fontos esemény. Fontos esemény az iskolások számára, lehetőséget biztosít a fesztivál egyéb rendezvények keretében, fellépések keretében az iskolásoknak megmutatni önmagukat. Nagyon fontos, hogy a térség felzárkóztatásában egy kiemelkedő eseményről beszélünk. A kultúra megtartó erőt, vonzerőt is jelent ebben a térségben. Az állam azért tartja nagyon fontosnak, hogy minden évben jelentős támogatást biztosít. 2017-ben 280 millió forinttal, ebből 20 millió forintot a Nemzeti Kulturális Alap támogatásával biztosította a rendezvény megvalósítására a magyar állam. 2018-ban örömmel jelenthetem be, hogy összességében 320 millió forint támogatás biztosítására kerül sor, természetesen a Nemzeti Kulturális Alap is idén is 20 millió forintot nyújt a rendezvény megvalósításához. Nagyon fontos cél a közönség megtartása, a műfaj megkedveltetése, a szakmától, a zeneszerzőktől kezdve az opera kedvelőkön át, és az operát nem szerető közönség megszólítása is. Én ehhez a munkához kívánok nagyon sok sikert a szervezőknek, igazgató úrnak és a fellépő művészeknek. Köszönöm szépen!